Sziasztok! Havasi Márk vagyok, és ez a Students Union Studio legújabb adása, melynek témája a hallgatói élet egyik meghatározó, nagy hagyománnyal rendelkező eseménye, a karnevál. A rendezvény hagyományosan az IÖCS és a HÖK közös szervezésével valósul meg. A mai adás vendégei, a rendezvény főszervezői, Pankis Flóra, Varga Sára a HÖK részéről, illetve Barta Zsuzsanna és Ott Dorina az IÖCS részéről. Sziasztok, köszöntelek titeket a stúdióban, köszönjük, hogy elfogadtátok a meghívást. Mi a pontosan a karnevál? Miért különleges? Hát ugye a karnevál az szerintem nagyon hasonlít ugyebár a gólyabához, csak abban különlegesebb, ugye, hogy itt a nemzetközi hallgatókat is belevonjuk a programba. Hogyha valakinek van kötődése a Semmelweis Egyetemhez, akkor biztos, hogy a két rendezvény, ami eszébe jut, az a gólyabál és a karnevál. Mind a kettő egy fenséges, színpompás esemény, és mind a kettőben másik közös, hogy közösen szervezzük az IÖCS-sel. Alapvetően gyakorlatilag, hogyha a karneválra gondolunk, akkor ki kell emelnünk azt, hogy nagyon sok nemzetközi hallgató van az egyetemen, és mind a két szervezetnek veszőparipája az, hogy őket bevonjuk ebbe az eseménybe, mind szervezés, mind lebonyolítás, és mind részvétel terén. Nagy hangsúlyt fektettetek a válaszadások során arra, hogy ez egy nemzetközi esemény, és hogy bevonja mind a két szervezet a nemzetközi hallgatókat a szervezet életébe. De a karnevál során pontosan hogyan valósul meg? Mitől lesz ez nemzetközi? Hát ugyebár az instruktoron tevékeny csoport és a hallgatói önkormányzat közös rendezvénye, de ugye nem csak ennek a két egyesületnek, hanem ugye van még egy ISZÁNK és a DSFOS, akivel szintén együtt dolgozunk a rendezvény alatt. Ugye a nemzetközi hallgatókat az MFF, ami a Multicultural Food Festivalnak a rövidítése, az a célja, hogy a nemzetközi hallgatók a különböző országokból, mivel ez egy országhatárokon átívelő esemény, elhozzák az otthoni ételeiket, és ezt különböző standokon megmutatják, elkészítik számunkra, és lehetőségünk van ugye kicsit beletekinteni az ő világukba, megkóstolni az ételeiket, a kultúrájukat, a zenéjüket megismerni, és szerintem ez nagyon érdekes. Ezzel abszolút egyetértek, számomra is igazán érdekes, viszont az a kérdés fogalmazódott meg bennem, hogy mégis mely kultúrákat tudjuk megismerni. Esetleg azt el tudjátok árulni, esetleg egy-két példát, hogy mely nemzetek fogják szerepeltetni magukat? Nem akarom az összes pultnak felderíteni a fényét, de annyit elárulok, hogy lesz norvég, pakisztán, brit, és még nagyon sok másik pult, úgyhogy érdemes eljönni és megnézni. Meséltetek az MFF-ra. Ha az embert érdekli ez, már pedig azért szerintem a hallgatókat ez nagy rész fogja érdekelni, hogyan tud erre jegyet váltani, hogy néznek ki a jegyek? Erről meséltek egy pár mondatot, kérlek. Lehet venni majd online is jegyet, illetve személyesen az EOB-ban. Ugye van kettőféle jegy, van a sima buli jegy, ez van Semmelweis-es hallgatóknak és külsős hallgatóknak, ezzel nem jogosultak a belépésre az MFF részlegre, és máshogy is néznek ki a jegyek színben. És az MFF jegyek pedig szintén sotés hallgatóknak is szólhatnak, és külsős hallgatóknak is, és csak az olyan színű karszalaggal fogják őket beengedni a biztonsági őrök az MFF rendezvényre, ami egy külön teremben lesz, a díszteremben. A karnevál mindig egy kicsit azért többről szól, mint egy egyszerű bulizás. Mik lesznek azok a specifikus programok, amelyek színesebbé teszik ezt az rendezvényt? A karneválon sok műsorral is készülünk, meg programmal is, ami nagyon különleges idén. Azt hiszem, ezt el is mondhatom, hogy Korda Gyuriék és a The Beavers is el fog jönni Puskás Petivel, úgyhogy ezre mindenképp úgy számítunk, hogy nagyon, nagyon jó műsort fognak összerakni. Illetve a műsor részben az is különleges, hogy ott magyar és külföldi hallgatók is felléphetnek, és megmutathatják a kis tehetségüket. Sokat beszéltünk már a karneválról, azonban arra még pontosan nem derült sor, hogy ez mikor, hol lesz, és az ember hogyan juthat be rá. Igen, ez nagyon fontos, hogy a nagy dátum az 2023. március 10-e, 18 óra, ekkor fognak a karnevál kapui kinyílni a látogatók előtt gyakorlatilag,
és nagyon fontos, hogy akik szeretnének ezen részt venni, ők figyeljék az eseményt a Facebook oldalon, mert itt fogunk gyakorlatilag mindenről információt adni. Szeretném kihangsúlyozni, hogy itt is nagyon fontos, hogy a jegyvásárláskor nagyon-nagyon gondolják végig az emberek, hogy mind szeretnének részt venni, hogyha szeretnének a Food Fesztiválon beszélgetni, megismerkedni a nemzetközi hallgatókkal, esetleg kóstolgatni is, akkor nagyon figyeljenek arra, hogy erre vásároljanak jegyet. Amennyiben ezt szeretnék ugye kihagyni, és csupán az ezt követő buliban szeretnének úgymond részt venni, akkor nagyon-nagyon figyeljenek, hogy van csupán olyan jegy is, ami csak a bulira szól. Tehát ezt nagyon-nagyon hangsúlyozzuk, de nagyon-nagyon nagy szeretettel várunk mindenkit. Egy rendezvény megszervezése mindig komoly feladatok elé állítja az embert. Mi volt az számotokra, ami a legizgalmasabb volt, mi szerintetek a legnagyobb érdemetek ebben, illetve mit vártok le inkább? Hát remélem, hogy a végén tényleg egy olyan karnevált tudunk majd nyújtani, ami mindenki számára tényleg egy élmény, ami nekem is egy élmény, mint szervező, de abszolút úgy érzem, hogy az IÖRCS és a HÖK tudott azért együtt dolgozni, ami szerintem egy fantasztikus dolog, és én személy szerint nagyon örülök, hogy a másik HÖK-ös főszervezővel jól tudunk együtt dolgozni. Nyilván kicsit stresszes a szervezés, mint mindig, vannak akadályok, de azért átlendülünk rajtuk, ahogy csak tudunk. Szerintem a legizgalmasabb rész az a fellépők keresése volt. Ugye nagyon sok fellépőnek írtunk, és nagyon izgalmas volt velük így kontaktolni, de azért nagyon nehéz volt egyet kiválasztani, meg mérlegelni kellett nagyon sok dologgal, illetve nagy kihívás ugye írt szempontból a Gebineket összefogni, a főnököket, mindenkinek, hogy mi a feladata, folyamatosan tájékoztatnunk kell őket az újabb történésekről, hogy hogy kell majd csinálni. Vannak olyan dolgok, amik még nekünk se teljesen tiszták, és ebben igyekszünk fejlődni. És szintén mi is nagyon örülünk annak, hogy a HÖK-kel dolgozunk együtt, és szerintem nagyon jól ki is jövünk. Hát amikor mi belevágtunk ennek a pályázatnak a leadásába, akkor szerintem még nem gondoltuk végig, hogy pontosan milyen fába is vágjuk a fejszénket. Igazából nekem még nem volt ilyen program szervező skillem ezelőtt, úgyhogy nagyon sok mindenbe bele kellett tanulnom, de nagyon hálás vagyok, hogy beleláthattam, hogy hogyan is épül fel egy ilyen rendezvény, mert nagyon sok, nagyon pici dologból épül fel, és ez nekem nagyon tetszik, hogy ilyen sok apróságra kell odafigyelni, de végül szerintem egy hatalmasat fog szólni, és így összességében, így egészében lesz nagyon jó majd így rátekinteni, hogy mit is hoztunk össze közösen. Igen, az első mondatoddal abszolút egyetértek. Mi, amikor a pályázatunkat leadtuk, akkor igazániból Flóra keresett meg, hogy lenne kedvem vele együtt megszervezni ezt a karnevált, és én borzasztóan boldog voltam, hogy eszébe jutott, mert mi már korábban is szerveztünk együtt nagyobb rendezvényt. Igen, gyakorlatilag semmelyik nagy esemény megszervezésére nem lehet ráhúzni azt a klisét, hogy igen, megcsináltuk, mosolyogtunk, nem izzadtunk meg, sosem fájt érte a fejünk, minden éjszaka ugyanúgy aludtunk, de szerintem ettől szép, hogy egy göröngyös úton egy hatalmas csapatként végigmegyünk, és nekem a személyiségemből adódik, hogy maximalista vagyok, és Flóra is, és szerintem ez a lányokra is abszolút igaz, hogy mindannyian arra törekszünk, hogy a lehető legtöbbet és a legjobbat kihozzuk ebből az estéből, mert azt gondolom, hogy ha ez megvan, akkor már mindenki fog találni valami apró, pici jóságot benne, ami miatt utána mosollyal és boldogsággal fog visszagondolni erre az estére. Köszönjük szépen a munkáitokat, és akkor a nagy hajrá még hátra van, úgyhogy ahhoz kitartást kívánok. Köszönöm szépen, hogy ma a vendégeim voltatok, köszönjük, hogy itt voltatok, és szeretnétek még egy-két dolgot üzenni a hallgatóknak? Van-e még bennetek egy-két jó kívánság, tanács számukra? Mi köszönjük a meghívást, nagyon élveztük, és amit én szeretnék üzenni minden kedves hallgatónak, hogy gyertek bátran, ne csak a buli részére. Tudom, hogy nagyon vonzó
ez a felkínálás, hogy együtt üvöltsük, hogy reptér, de előtte gyertek és kóstoljátok meg a nemzetközi hallgatók által készített finomságokat, mert nagyon-nagyon sokat fognak dolgozni vele, és szeretettel fogják készíteni. Én is nagyon köszönöm, hogy itt lehettem, köszönöm a meghívást, és a hallgatóknak pedig azt üzenem, hogy gyertek el, bulizzunk együtt, és érezzétek fantasztikusan magatokat. Mi sokat készültünk, és reméljük, hogy ez látszani fog, úgyhogy ott találkozunk. Sziasztok! Igen, szeretném én is megköszönni, hogy itt lehetek, és köszönöm szépen a meghívást, és nekem pedig az lenne az üzenetem, hogy találkozzunk minél többen személyesen is a karneválon. Szerintem feltétlenül gyertek az MFF részére is, mivel a nemzetközi hallgatók is nagyon sok munkát és készülést tesznek bele, hogy megszervezzék nektek, és közelebb kerülhessetek egymáshoz. Úgyhogy szerintem feltétlenül gyertek minél korábban, és utána pedig érezzünk magunkat jól a fellépőkre, a The Biebersre és Kordáikra, úgyhogy bulizzuk végig az éjszakát, és találkozzunk a karneválon. Köszönjük szépen a meghívást még egyszer, nektek pedig azt üzenném, kedves résztvevők, hogy gyertek el, hiszen ezt értetek, csináljuk, hogy jól érezzétek magatokat, reméljük, hogy nagyon jól fog sikerülni, és találkozzunk ne csak a bulin, hanem az MFF részen is, hiszen a külföldiek is rengeteget készülnek azért, hogy nagyon finomakat ehessetek. Kedves hallgatóink, nézőink, ez volt a Students Union Studio mai adása. Köszönjük a figyelmeteket, találkozunk legközelebb. Sziasztok!